Sziasztok, köszöntelek titeket ebben a videóban, amiben a 1601-es szuperbanánnal fogunk utazni, az a 42-esen. Volt, amikor a 50-esen meg beszélnek a Bihari Nórinak, várják. És akkor csak a kosszat. Én most kisületjük a kapaszkodókat valamiért ilyen fehér valamire. Ugye ez Budapest második legrövidebb villamosvonala. Látjátok, ez már fix lépcsős. Van valami, nem tudom mi, szerintem érzékelő. Itt van érzékelő, indításjelző, de az ajtón is van ilyen LED szalag. A busa az megmarad benne. Megnézzük, hogy ez egy két változás. A vezetőfülke hát nem változott, ott van egy folt is. Hát talán egy kicsit lefényezték, ha lehet ezt így mondani. És hol Dél-Pestre? Mondjuk 99 az jó. De arra ja, a Dél-Pest. De csak Mexikónak kell, de kiszabad egy Valgó is. Életemben először utazok egyébként szuperbanálon, egyébként ez is most el ki a szálvakocsi színből. Szerintem egyébként nagyon szép jármű. Ebben egyébként, ha jól tudom, van klíma is. Előláthatók egyébként, hogy LED-csík is van rajta az ajtókon. Egyébként ebből az átalakítottak, hát volt az ebből az a 1510, amiben nincs klíma, 1551, 1601, 1604, 1606, 1607 és 1624. Egyébként elég egy ilyen Tátra indításjelző van, lehet ezt így mondani, mert a Tátra akkor szemesített Tátra indításjelzőjére hasonlít. Ez Budapest, ugye a második legrövidebb villamosvonala. Összesen 7 megálló. Ugye az első az 51A. 7 darab ilyen felújított megálló. 7 darab. Nincs elmér. Nem mennek jussi, vagy nem tudnám, hogy akkor meg felszalgálni, és a végidőből jön a Az a baj, hogy a szakvilágban Vagyunk a templom téren.
Itt van egy templom. Ott van még egy templom. Itt van még egy templom. Egyébként ez a felújított tanulói nekem nagyon tetszik. Nagyon jó lett, nagyon jó lett. Tisztán, csak föl kell lépni, nem belépni, hanem fölépni. Egyébként sajnos az is előfordul, hogy ennek tartók meghibásodnak sok ajtóikat, tehát nem csukódik be, visszanyílik. Képzeld, de volt olyan, amikor meg a 1600-es, az 50-es, és tényleg nem akart kinyílni az ajtót. Nem akart kinyílni. Ott egy még nem felújított. Amik azok után. Ezen ugye már nem fekete kapaszkodó van, hanem sárga. Egyébként azért egy világos felújítás sokkal olcsóbb, mint elvitétek a világos. Hát a hármasban nincsen. Hát fejszről az emberben. Hát igen. Az alszomon van. Ha megkapcsolják. Az a baj, most a 4-es metró az állandóan hibás. Mindig meghibásodik állandóan. Nem közlekedik, visszában közlekedik, nem tudom mi van vele. Most is, amikor az alszom, az francia. Miért az alszadódik a francia? Na jó van, viszontlátásra. Persze, én megyek, akkor leszállok fotózni is. Megérkeztünk a Tulipán utcához, és akkor innen megyünk vissza. Nagyon meleg van egyébként most így, március 21-én. Hát ugye tegnap volt hát tegnaptól kezdődött hivatalosan is idézőesen a meteorológiai tavasz, ha lehet ezt így mondani. Itt egyébként van valami 5 darab ilyen rúd a villamoson. Középen, ugye még mondottam, valamiért nincsen már itt kapaszkodó, hanem ilyen, nem tudom, hát ilyen fehér, hát valami lett itt. Itt van valamiért még egy, mi az ajtónyitó, a beszállási jelzőt ki, hogy mondja. Egyébként itt a Tulipán utcai végállomásod, hát, hogy mondjam, egy peronos, tehát hogy egy vágány van, mert ott valamennyire látszik, hogy ott fordul vissza, és ott csatlakozik az 50-es villamossal. Kinyitottam az ajtót. Kicsit meleg van.
mint mondottam, a kijelző maradt pont ugyanolyan. Indulás 3 perc múlva. Ezek lettek még újak. És magasabbra is tették őket, tehát már nem bírom elérni őket, mert ugye a régén még, hát, hogy mondjam, jó alacsonyabban volt. Akkor itt legjobb helyre rakták egyébként ezt a vészjelző matricát. A vészfék. Erre egyébként arra gondolok, hogy ez is egy érzékelő, pedig elsőnek egyébként indításjelzőnek hittem, amikor megláttam. 1 perc múlva indulunk. Egyébként 15-10-nek még egyébként maradt a légi kijelző, hát nem kijelzőket mondjuk nem cseréltek, hanem abban egyébként zöld kijelző van, a 15-51-ben. Szerintem abban nincs, de a 15-10-ben abban biztos, hogy van. Egyébként ebben a legelső telepített a 16-24 volt, ami most valamiért egyébként nincs forgalomban. Ez valami technikai hibája van. De egyébként az is ilyen kotrós. Erről van egy ilyen lapát, hol lehet ezt így mondani. 1 percen belül indulás. Jól láttam, hogy jár még a 42-es 142E busz, ami egyébként nem tudom miért áll meg itt, miért nem áll meg itt. Mert mondjuk lehet, hogy azért, mert alapból is 7 perc, 7-8 perc mehet ide a 42-esnek, és lehet, hogy értelmetlen lenne megállnia. Mert ez meg a Gloriát lakótelepre megy, a Havanna lakótelepen át. Vaskereben utca felé. Vaskereben utca felé. Egyébként ezzel a villamossal még valamikor decemberben vagy január elején utaztam még úgy, hogy nem volt felújítva.
templom van itt. 3. Ott van egy. És itt van még egy. Itt van a harmadik. Minden mellettünk egyébként még egy Funhole, a Love 877-es. Most meg már ugye a határút végállomás jön. Ez a, meg tudom én, vippeg is egyébként benne maradt. Mondjuk nem is baj, mert szeretem. Köszönjük, hogy velünk utaztak. Viszontlátásra! Hát remélem tetszett nektek ez a videó. Én Bonca voltam. Sziasztok!